Na, sziasztok, hello! Hát most arról konkrétat nem fogok most így nagyon előre elmondani, hogy hol tartozkodom és hol vagyok, de mint láthatjátok az ilyen millióból, meg hát ugye a környezetből, hogy nem otthon vagyok. Egész egyszerűen úgy éreztem, hogy muszáj kiszabadulnom, mert borzasztóan kezdtem belefáradni ebbe az egész hétköznapi hajtásba, ebbe az őrületbe, amiben hát gyakorlatilag itt nap mint nap részesül az ember. Meg hát maga ülő településből is már egy picit melegem lett, tehát úgy besokaltam. Ezek a folyamatos, hivatalos intéznivalók, meg tennivalók sok volt. És hát gyakorlatilag a családdal együtt, hát muszáj volt így, szó szerint muszáj volt már kimozdulni, elmozdulni, még olyan áron is, hogy esetleg nem lesz ugye végig jó idő, meg ilyenek. Elfáradtam. Tehát bevallom nektek őszintén, hogy elfáradtam, úgyhogy időre gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy kivonom magam a forgalomból, ilyen szempontból, tehát szó szerint a forgalomból nem leszek megtalálható egy darabig a YouTube-on, tehát egy darabig, hát most, hogy ez meddig tart, nem tudom. Ha lesz hozzá lendületem, meg kedvem, meg mit tudom, akkor majd úgyis lesz egy ilyen kis szösszenet videó, hogy azért mégis merre felé jártam. De nem lesz közlekedéses videó, tehát most egy darabig szünet nincs. Egész egyszerűen muszáj volt, tehát úgy éreztem már, hogy nem kapok levegőt, úgy éreztem, hogy teljesen felzabálnak a hétköznapok, és nem csak engem, hanem most már gyakorlatilag az egész családomat, és nem akartam azt, hogy tehát most már nem ment tovább, tehát nem bírtuk és nem bírtam tovább már Cérnával azt, hogy folyamatosan a hétköznapi nyavajás problémákkal kínlódni, nyűglődni. Úgyhogy hát egy teljesen független helyre vágytam, ami nem rokonság, nem ismerős, nem izé, semmi ilyesmi nincsen, hanem egész egyszerűen egy teljesen olyan helyen tartózkodom, ahol a kutyapüle farka sem ismer engem, hál' Istennek, így úgy éreztem, hogy muszáj kimozdulnom egyrészt ülőről, másrészt abból a mókus kerékből, amiben hát benne őrültem én is, és őrültünk mindannyian. Elég volt, besokaltam, elfáradtam, úgyhogy most egy darabig szünet, nincs közlekedéses videó, sem más. Igazából ez az egyetlen bejelentkezésem van most, majd valamikor feltöltöm, ha lesz rá lehetőség, de semmilyen blikflang nem lesz, tehát semmi téma nincs amúgy. Egyszerűen tehát nem is akarok foglalkozni semmivel, ki akarom üríteni egy kicsit az agyamat, kicsit kipucolni az agyamat, és hagyni a francba mindent, amivel idáig foglalkoztam, mert elég. Tehát elfáradtam sok. Ugye, meg hát ugye elhagytam ugye a 3x-esek táborát, és immáron beléptem a 4x-esek táborába, tehát a 40-esek táborába. Azért ezt is valahol fel kell dolgozzam, de ez úgy nem megy, hogy közben a hétköznapi szarságokkal foglalkozom. Úgyhogy kicsit most így megválok tőletek bizonyos értelemben. Én nem várom azt, hogy most itt bárki bármit kommenteljen, úgyhogy ez alá most nem lesz komment szekció, ezen nincs, hogy kommentelni. Ki kell ürítsem az agyamat, kicsit ki kell pucoljam a lelkemet, mert úgy éreztem már, hogy mintha egy ilyen kiégett olajkályha lennék, ami már csak füstöl, de meleget már nem ad. Úgyhogy ez van most. Hogyha mondom, lesz energiám, meg lesz hozzá lendületem, akkor majd egyszer valamikor lesz egy ilyen és szösszenet videó, ahol majd így összevagdosva, ha lesz hozzá kedvem, ma lesz, nem biztos, akkor majd természetesen úgyis meg fogjátok tudni azt, hogy hol tartózkodom. Én erről most egyelőre információkat nem adok ki senkinek, mert ez is része annak, hogy egy kicsit szeretném, hogyha mindenki békén hagyna. Úgyhogy
És ezt most senki ne vegye magára, és senki ne vegye rossz indulatnak, de egy picit nekem is el kell tűnnöm néha a világ elő ahhoz, hogy le tudjak néhány dolgot tisztázni magamban, hogy hogyan tovább, miként tovább, de ez a jelenlegi helyzet, amiben élek én is, és élünk, ez így nem megy tovább. Tehát változtatnom kell valamit, lépnem kell valamit, mert nem akarom azt, hogy az életnek legyek a csicskája. Nem akarom azt, hogy a saját sorsomnak a csicskája legyek, és nem akarok azzá válni. Az életet nem leélni kell, hanem megélni kell. És hogyha ez az kell, hogy időre eltűnni, szó szerint a világ elől gyakorlatilag, akkor eltűnök. De változtatnom kell, és bizonyos dolgokon, és ezeket a lépéseket meg kell lépjem, mert én nem leélni akarom az életet, hanem megélni. És az a kettő nem ugyanaz. Úgyhogy ennyit egyelőre. Kell nekem egy kis idő, nem tudom még mennyi lesz ez az idő, de kicsit kivonom magam a forgalomból, és eltűnök a világ szem elől egy picit. Úgyhogy nagyon szépen kérek mindenkit, hogy ezt tartsa tiszteletben. Semmilyen fajta lájkot meg kommentet nem kérek, úgyhogy komment szekció nem is lesz ez a videó alatt, úgyhogy ennyi lett volna akkor a közlendőm és a mondandóm. Köszönöm a figyelmet nektek, vigyázzatok egymásra és magatokra továbbra is. Aztán majd, hogyha egyszer sikerül összekaparnom magam, és sikerül valamilyen fajta változást eszközölni az életemen, életünkön, akkor úgy is jelentkezem. Úgyhogy, hát ennyi. Ennyi. Szóval muszáj egy kicsit eltűnni. Értitek? Na, ennyi lett volna. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet. Sziasztok!